Tényleg ez a PUBG is repül egyébként. Igen. Hát a hang is basszus. Ezt a PUBG-t. Fekáldóba. Ugrás. Nekem nem szakik most. Hát már előbb meg kellett válni, még én kiugrok Hát szerintem. de azt hittem, hogy egyből tudtam elni. Én is. Így ez a kommandós megérkezés. Színes izégenyóval. Ez hiszem, az Hol kell? Az a nyomorék izéje van. Állj meg, felrobbantok. Jó, jó el. Itt életlen jobbra, bassz meg, visszaütem. Üsd el! Ez kapta volt. Az az asszist, bassz meg. Adtam a csökkes. Várjál, motor is. Csak sikerül. Jó. Nem Csó. kellett másokat. Kocsival van. Hoppá. Az kapcsolat. Az ez a mi lesz. Csege! Kocsi! Jó, most már. Kapd el! Kapd el! Lőd le. Szegény. Szék 4 volt nála. Azt hitt, hogy nem ölt meg. Vagy helikopter. És pont visszajött a Pali. Pont visszajött a Pali a cuccáért. Lőd ki, lőd ki! Lőjed, lőjed! Akad. Helikoptert kell vinni, tesó. Bent, gyorsan. Mit csinálsz? Elestem. Mint C4-ed, vagy gránátod, vagy rakétavető, de nekem semmi nincs. Oldom a helyzetet. Nice. Itt a gyerek, visszaszállok. Mindig állodjuk. Hol meg, hol? Szálljunk meg. át. Vezetsz, vagy vezessek? Kipróbálom. Arrébb kell állni. Oh, kurva! Gyere. Jövök. Beültél? Valamivel elment. Menj. Csak húzz fel! Gyerünk! Ne! Menj vissza az útra! Megyek. Az jó lesz szembe, az felszálló pálya egyébként. Az biztos. Húzod. Nyom meg a gét. Gő. Jó. Ne vissza le, tesó, nagyon sok. Jó lesz. Jó. Hol a bombázó? E betű? Húzz fel, tesó. Azt a kurva, amit lenyomsz itt. Húzd már ki egyenesre. Beizeltek? E betű, azt hiszem a flare talán. Igen. Aha. Az a terelő. Tesó. Húzz fel! Nagyon szitál. Fúj a szél. Pali viszi mögött. Azt elkapjuk. Bele. Igen? Most mögött. Az olyan szem nem csak minden mögött tenni, ja. Azaz! Nem kapd el! Üljetsz fel meg! De ez nem robban föl el. De, így már lehet, hogy föl, vagy meghal. Ott is van! Az vízbe esett, gatya aludt meg. Azt... Várj, még van neki egy, maradj ott. Elbetűre készülj, felrobban. Jön még egy rakéta, gyorsan Körgök! Jó, nagyon jó! Úristenem, milyen izé, cinematik, bazd meg! Folyik. Ragd le szépen, Megállt. Szépen ragd le, bazd meg! Jó. Jó. Szállj ki. Jó gyulladt. Azért gyorsan vissza akarom vonni. És te vagy. Nem, vezess tesó, most nagyon nyomtad. És te vagy. Jó. Csak nem tudsz csinálni semmit hátul. Nem baj. Csak Nézd, tudod, tudom. Nézd. De amúgy kurva jó volt, amikor kikerült, ezt nagyon jó fölvette.
Ott megy pont jobbra. Bombát lesz, ő megy. Hát, az Ujj. már nem kell. Gyököcsök. Az jól megy alá. Vagy fölé. Ott megy. Elérjük szerintem. Elfogjuk. Ez jó lesz. Gyerünk, És gyerünk, itt jöjjön. gyerünk. Vissza fog kapni a bomba. Most. Jó, kaptam! Azt szerintem a Pali jön, vágod? Vadászképpel. Aha, ő az. Basz meg! Kerüljön, kerüljön! Jó, akkor kocsiba biztonságban Szerintem lesz, bős a még. Pali. Jön még egy, most jön a második fordulóra. Jó, Au! jó, inkább szállj ki, fuss! Jön, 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 jön! Baszki! Gyorsan, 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 gyorsan! Szállj be hátra! Jó, jó, menj izébe, menj Gunnerbe! Oh, jó, jó. Pont megúsztuk a szarkocsival. Hol? Ja, igen. Jön megint a Pali. Várj, lefordulok ide. Éj! Ó, Jó. az miss, Pali, az miss volt. Hogy tudok oda menni? Az utcában, hogy nem nincs. Kapja folyamat. Ez ami golyóálló, vagy mi a szar? Várj. Balra. Gyere. Itt van egy szamba. Aha. Golyóálló az üveg, vagy mi? A bánat. Lövöm az No. üveget. Csak sikerült. Bocsát, felrobbantod, vagy? Lövöm. És mi történt? Most simán leszedhetett volna. Várjál, ott megy a Pali, ott megy a felállókon. Itt még egy. Ne! Megad. Menj a Palira. Itt van a boltnál. Az! Az, aki kiestem, rám estél! Ne! Meghalok, Cyber úrok! Gyere már be, bazd meg! Jó, menj! Hát, geci! Ja. De hogy mi történt a vadászgépével? Én ezt nem értem. Nem tudom, szerintem lekapták, hogy neki ment egy felhőkarcolónak. Ez ami golyóálló, vagy mi a szar? Várod. Látod a cuccot? Tehát még ránk tűnt volna ötöt, akkor már rég halottak. Amúgy meghaltuk volna az elején, hogyha nem basszol a Pali. Ott kell tenni rendőr. Hallod? Ennyi. Mi van ott? Ó! Mi volt? Az mi? Jó napot! Várjál, hagyjuk csak. Killer. Fegyvert elfogyott. Megint jön vissza a Pali. Itt a másik helikopter. Igen. Ezek szerint igen. Vagy rókot. Ne, gyere már, ez az. Meghaltam. Én is. Ja, fölrobbantod. Fölrobbantam. Tető? Várj, lehet tető.